Sziasztok, srácok! Ez itt a káb. A mai videóban, hát a Tiszán voltunk. Sziasztok, skanok. Megmutassam. Na. Megérkeztünk hova? Megint helytartó őrség. Itt a nagy térkép. Ez igazából nem nagyon nagy, de... Arra, fönt van, éjszak, ott van két buszt megálló, ez a valami. Ami kell. Ennyi több nem is kell. Ami kell, valahol a faszomban van egy bolt, az... Igen. Hadd legyen. Sziasztok, skanok. Aztán Launchpad-en leugrunk, nem csak egy. Király csata. De komoly. Osztok. Arra van, amarra, és a falu. Erre van a szomszéd falu, ott lehet látni. Ott várj. Ott. Itt van az út. Innen kéne tovább menni. Ott van távol egy társasház, az nem az orosház. Jól néz ki szint a falu. Jönnek az autók, szép. Ki kéne pecsémni? Nem látom a néget, milyen komoly. Trabant van ott, skanok. Komoly trabantok. Letört a kitámasztó. Sült krumpli és egy óriási cheeseburger hagymával, vitaminittal. Itt vagyunk a Tiszán. Geci! Menjünk lábat most. Szia! Milyen a kezed, Mari? Összecsap a sár! Elkapod minket az eső, passzak, tiszta víz vagyok. Várja, megyek a többieket. Várja, mindjárt oda megyek, ide jövök. Na, mi a helyzet? Mondjad, Fecó. Itt vagyunk a fiúkkal a Tiszán eső után. Utasd, Fecó, hogy megy itt. Valaki videóz engem? Brand new Tisza lépőmet. Tessék, itt a kamera! Srácok, mi volt most? Eláztunk a fa. Utána fürdöttünk egy picit. Szia! Na, menj már befürdeni gyorsan. Gyere! De élvezted ezt az esős Tiszát? Nem mondok semmit. Most elkapja a halat. Ez szoktípus horgászásnak hívják. Itt élnek a badzsáuk. Milyen a víz? Itt élnek a badzsáuk természetes élőhelyükön. Jelenlegi állapotukban ilyen helyzetben vándoroltak be, elég szegény és környezetben. Azt hordod a mai nap, nem? Vigyázz, Fecó! Csináljunk olyat, hogy mind a hárman így nézünk. Bazd, milyen pózokat is, azt nem lehet kirakni YouTube-ra. Ó, bazd meg, ez olyan nem eltalált. Egyszer az előbb fürdött meg. Faszom! 3, 2, 1, mehet! Ez volt a mai nap. Tiszáztunk egy kicsit. Good volt. Nagyon jó volt. Agyacsúszda volt. Esett az eső, szarráztunk. Még Figyeljétek! busszal haza fogunk menni. Telibe ráültem az ülésre és fáj a picsám. Fel kell iratkozni a kábra, köcsögök. Ja. Viccelek. Meg. Subscribe. Szeretlek, nem. Várjál. Iratkozzatok fel. Tartalmakat akartok látni tőlünk. Lájkoljátok a posztokat. Azt a kurva életbe. Hogy nem maradjatok le semmilyen videóba, nyomjátok be a kis csengőt, ami a feliratkozásnál van. Sziasztok!